Üdvözlök mindenkit! Folytassuk az Excel adatfeldolgozó tutoriál sorozatát. A mostani gyakorlathoz 3 Excel függvényt kell csak ismerni. Ez a bal függvény, a ha függvény és az átlag ha függvény lesz. Nézzük, hogy a mai kísérletünk hogyan nézett ki. Ez egy egyszerű reakcióidő feladat volt. A képernyőn megjelent egy kép, és erre a kép, hogyha a kísérleti személy látta, hogy megjelent a kép, akkor le kellett nyomnia az Enter billentyűt. Az egészben a csavar az volt, hogy a képek egy része pozitív hangulatú volt, a képek másik része pedig negatív hangulatszínezésű volt. És ugye egy ilyen tipikus pszichológiai kísérlet, azt várjuk, hogy a negatív képekre lassabban tudnak a személyek reagálni, valami elfojtás miatt, vagy valami ilyesmi miatt, tehát ez egy klasszikus pszichológiai paradigma. A kísérleti program a következő adatokat adta ki nekünk Excelben. Van egy azonosítónk, most egyetlen személy adatai vannak egy Excel fájlban, ő a KK1-es nevű személy. Ezek után megadta a minden egyes válaszhoz azt, hogy az pontosan melyik ingerhez tartozott. Ez a pozitív 6-os kép, pozitív 4-es kép, negatív 10-es kép, és így tovább, és így tovább. És ezen kívül megadta a program még nekünk azt, hogy a személy az adott képre milyen sebességgel reagált. Első problémánk, amivel meg kell birkóznunk, az az, hogy láthatjuk, hogy itt a képek elnevezése van. Ebből valahogy ki kell vennünk azt az információt, hogy pozitív vagy negatív hangulatú volt a kép. Tehát először szükségünk van arra, hogy a képből kinyerjük azt az információt, hogy milyen hangulatú volt a kép. Hát mit tudunk elmondani, hogyha pozitív volt a hangulat, akkor az első 3 betű láthatjuk, hogy minden esetben poz. Ha pedig negatív volt a hangulat, akkor az első 3 betű minden esetben neg. Tehát megtehetjük azt, hogy vesszük az első 3 betűt, és azt a következőképpen tudjuk venni, egyenlőségjel bal, itt van a szöveg, amivel szeretnénk dolgozni, és hány karakterre van szükségünk? 3-ra. És hogyha ezt lehúzzuk, akkor már is megtudtuk azt, hogy poz vagy neg. Tulajdonképpen hangulatként akár ezt is használhatnánk, annyira nem szerencsés, mert SPSS-be bevíve a poz és neg szavakkal nem igazán lehet mit kezdeni, tehát jó lenne ezt valahogy átkonvertálni 0-1-es számokra. Tegyük fel azt, hogy legyen a pozitív képek legyenek pozitívak legyenek az 1-esek, és a negatívak legyenek a 0-val jelölve. Hogyan tehetem ezt meg? Azt mondom, hogy ha ez az elnevezés itt egyenlő pozzal, akkor szeretnénk azt, hogy 1-es legyen az érték. Mit szeretnénk akkor, hogyha nem poz van ideírva? Mi van akkor, hogyha az érték hamis? Ebben az esetben még mindig 2 lehetőség van, az, hogy ide neg van írva, vagy valamilyen hibából kifolyólag bármi más van írva, vagy üresen van hagyva. Tehát nem jó nekünk az, hogyha hamis, akkor ide tegyünk egy 0-át, mert abban az esetben, csináljuk ezt meg, úgy tűnik ugyan, hogy jól működik a függvény, pozokhoz 1-eket, a negekhez 0-át tesz, viszont tegyük fel, hogy valahol van egy hiba, itt nincsen érték, és a ha függvényünket, hogyha így hozzuk létre, akkor ebben az esetben is 0-át kapunk válaszul, pedig ez nem egy negatív kép jelen esetben, csak valamiért nem kaptunk ide választ. Jobb lett volna nem onnan kitörölnöm, hanem rögtön innen kitörölni ezt, és akkor ugye a bal is rögtön üres lett, mert hogy a 3 betű is üres lett, és erről a képről ez nem negatív kép, mégis ha a függvényt így rakjuk össze, akkor azt látjuk, hogy ez egy negatív képként jelenik meg az adataink során. Ezt
most visszavontam, tehát látjuk azt, hogy így egyelőre nem jó nekünk a hafüggvényünk. Ki is törlöm ezt a nullát a végéről. Az eddig jó, hogyha ide pozitív van írva, akkor legyen 1-es az értéke, és ha ide nem pozitív van írva, akkor még mindig beépíthetünk egy második hafüggvényt, ahol azt mondjuk, hogy ha ide negatív van írva, tehát hogyha ez az érték negatív, akkor pedig vegyem fel nullát, és hogyha se az nem teljesül, hogy ez negatív, sem az nem teljesül, hogy ez pozitív, akkor pedig hagyja üresen. Bezárom ezt az első hafüggvényt, bezárom a második hafüggvényt. Nézzük meg még egyszer, ennek nem olyan egyszerű a szerkezete. Kezdünk egy hafüggvénnyel, azt mondom, ha ez az érték itt pozitív, akkor 1-est szeretnék. Ha ez az érték itt, ez itt ugye az argumentum, hogyha teljesül a feltétel. Hogyha ez itt nem pozitív, akkor történjen az, ami ide van írva. De nem csak egy egyszerű parancsot adok, hogy történjen ez, hanem ha nem teljesül a feltétel, abba az argumentumba beépítettem egy második hafüggvényt. Tehát ennek az első hafüggvénynek ez a nem teljesül argumentuma. Ez a második hafüggvénynek a feltétele az, hogyha ez az érték itt negatív, akkor írjon be egy nullát, és a nem teljesül argumentuma pedig az, hogy hagyja üresen. Tehát mind a két függvénynek van egy feltétele, egy pozitív argumentuma, egy teljesül argumentuma és egy nem teljesül argumentuma. Az első hafüggvény feltétele az, hogyha ez pozitív, a teljesül argumentuma az, hogy írjál 1-est, a nem teljesül argumentuma az, hogy vizsgálódj tovább. A második hafüggvény feltétele az, hogyha ez negatív, a teljesül argumentuma az, hogy írjál nullát, a nem teljesül argumentuma pedig az, hogy hagyd üresen. Ezek után ütök egy entert, lehúzom megint a válaszokat, és láthatjuk, hogy ha pozitív van ideírva, akkor 1-eseket látok, ha negatív van ideírva, akkor nullákat, és ha ebben az esetben van a hiba miatt itt egy hiányzó érték, akkor láthatjuk, hogy itt is hiányzó érték lett, és ide nem nullát írt, hanem ezt is üresen hagyta. Jól van. Hogyha bárki így akarja megoldani a dolgot, természetesen ez is egy teljesen jó megoldás. Ugye ez egy plusz sor, amire nekünk valójában nincsen szükségünk. Ezt ki is törlöm innen. És megtehettük volna azt, hogy a bal függvényt közvetlenül beépítjük a hafüggvényekbe. Tehát nem először kiveszem ide, hogy poz vagy meg, hanem rögtön a hafüggvénybe írom bele azt, hogy a balról az első 3 betű pozitív, akkor csináljon valamit, és rögtön ide a második hafüggvénybe is, ide is. Ez a cella helyett nem ezt hivatkozom le, hanem ide is beépítem ugyanazt a bal függvényt. Azt mondom, hogy ha a bal, ennek a cellának a bal 3 betűje negatív, akkor legyen 0 az értéke. Tehát most nem csináltam semmi mást, mint összevontam a 2 előző lépést, és egyetlen függvényen belül kértem ki az balról első 3 betűt, és ezt a balról első 3 betűt vizsgáltam meg azt szerint, hogy pozitív vagy negatív. Nem muszáj így csinálni, ahogy az előbb csináltuk, az is egy tökéletesen jó megoldás. Ebben az esetben egyszerűen összevontam 2 lépést. Leütök egy entert, és végig lehúzom az eredményeket. Jó, ez volt az első, amit ehhez a videóhoz meg akartam mutatni. Nézzük a következőt, ez pedig egy programozási hiba, kicsit hibás az adatsorunk. Mégpedig azért hibás, mert ha megnézitek, akkor van néhány olyan eset, ahol ugyanaz a kép egymás után 3-szor előfordul.
Tegyük fel, hogy minden képet csak egyszer mutattunk meg a kísérleti személyeknek a vizsgálat során, tehát ez valahogy nem jó eredmény az, hogy két negatív 10-es képünk van, és két negatív 4-es képünk is van. Máshol azt hiszem nem raktam be plusz hibát, tehát ez biztosan valamilyen hibát fog nekünk jelenteni. Hát kicsit megzavart az előbb a telefon, úgyhogy nem vagyok benne teljesen biztos, hogy hol tartottam, de biztosan azt elmagyaráztam, hogy természetesen nem fordulhat elő az adatsorban olyan, hogy egymás után kétszer is bemutattuk a negatív képeket, vagy bármilyen képet egymás után. Tehát ez valamilyen hiba lesz. Miből adódhat a hiba? Ha hiba abból adódik, valószínűleg, amikor ilyennel találkoztok, legtöbbször abból adódik a hiba, hogy megjelenik az inger, megjelenik ez a POS 6-os kép, arra a kísérleti személy nyom, vagy ne is azt magyarázom, ahol a hiba volt, megjelenik a NEC 10-es kép, a kísérleti személy nyom rá valamilyen, lenyomja az Enter gombot, és ezek után általában szoktunk hagyni valamennyi időt, egy fixációs keresztet, hogy ne rögtön azonnal jöjjön a következő kép, és a kísérleti személy valószínűleg a fixációs kereszt alatt még egyszer megnyomta az Enter, és éppen ezért a NEC 10-es képhez még egy reakcióid adata lesz. Természetesen ez a második reakcióid adat, ez hamis adat. Ebben az esetben is ez a második és harmadik adat, ezek mind-mind hamis adatok, hisz a reakcióideje 227 és 274 millisekundum volt, csak még egyszer valamiért, mert izgult, már nagyon várta a következő képet, lenyomott még egy Entert. Tehát ezektől a második értékektől meg kéne valahogy szabadulni. Azt azért hozzátenném, amikor ilyen hibával találkoztok, akkor méltán lehettek dühösek a programozótokra, mert hogy ez tipikusan egy olyan hiba, amit a kísérleti program programozása során illik kontrollálni, és nem későbbiekben az adatfeldolgozás során szoktunk ezekkel valamit kezdeni. Tehát ezekkel azért csak akkor fogtok találkozni, akkor találkoztok normál esetben, amikor a program hibásan működik. De most minden esetre itt van nekünk egy ilyen adatsor, valahogy ki kéne venni ezeket a dupla értékeket. Mit lehet ezekkel kezdeni? Hát figyeljük meg az adatsorunkat, milyen jellegzetessége van a hibás értékeknek. Itt van ugye hibás érték, itt van hibás érték, itt van hibás érték. Ajánlom azt, hogy ilyen esetben, amikor valami problémát próbálunk megoldani, akkor állítsátok le a YouTube videót, és próbálkozzatok vele egy kicsit, és hogyha nem megy, csak utána nézzétek meg azt, hogy én milyen megoldást nyújtok. Jó, hát akkor nézzük a megoldást. Minden egyes hibás értékre jellemző az, hogy az ő inger elnevezése megegyezik az eggyel fölötte lévő inger elnevezésével. Tehát látjuk, hogy a NEC 10 egyenlő az eggyel fölötte lévő NEC 10-del. Itt ez a hibás érték, ez a NEC 4, valójában ezeket átszínezem zöldre, mert ezek a helyes értékek, és csak az alatta lévő az, ami hibás. Ez a NEC 4, ez megegyezik a fölötte lévő NEC 4-jel, és itt nagyon lelkes volt a kísérleti személy, még egyszer megnyomta, de továbbra is igaz, hogy ez a NEC 4 megint csak megegyezik ezzel a NEC 4-jel. Természetesen nem lehet olyan, hogy valahol máshol jelenik meg újra a NEC 10, hiszen akkor, ha máshol lett volna, mondjuk itt valahol nyomott volna megint pluszba egy plusz gombot, akkor nem NEC 10 jelenik meg, hanem NEC 7. Még egy plusz értékkel. Tehát, amik nekünk hiányzó értékek, azokról mind azt tudjuk, hogy megegyezik az inger elnevezése a fölötte lévő inger elnevezéssel. Tehát, hogyha azt mondom, hogy ha ez az érték, ez megegyezik a fölötte lévő értékkel, akkor az valamilyen hiba lesz. Hogyha hiba, akkor ne másoljon át semmit. Minden más esetben másolja át a jó, helyes reakcióidő adatot. Láthatjuk, hogy ebben az esetben a POS 6 nem egyezik meg az ingerrel, éppen ezért ez nem egy hibás
plusz megnyomás, ez egy helyes érték lesz számunkra. És hogyha ezt lehúzom, akkor láthatjuk, hogy abban az esetben, ahol plusz megnyomás történt, abban az esetben mindenhol üresen hagyta nekünk RI javított, a javított oszlopban a reakcióidőket, az SPSS. És akkor ezek után megvannak tulajdonképpen nekünk a helyes reakcióidőadatok. Előző videóban néztük, hogy ezen kívül lehetne még szűrni arra, hogyha 1000 millisekundum fölötti, szoktunk olyanra is szűrni, hogy 100 millisekundum alatti. Lehet kicsit szofisztikáltabban ezt az egész kérdést megfogni, hogyha van olyan válasz, ami 100 millisekundum alatt érkezett, akkor a következőt fogadjuk el helyesnek, tehát sokféleképpen lehet ezt még szebben megcsinálni. Jelen esetben nekünk ez a legegyszerűbb megoldás, kiszűrtük azokat az értékeket, melyek egyértelműen rosszak. És ezek után, ha már itt vagyunk, akkor nézzük is meg azt, hogy van-e hangulathatás, lassabbak-e a reakcióidők a negatív képekre, mint a pozitív képekre. Ezt egy átlag, ha nézzük meg először a negatív képek és a pozitív képeknek az átlagos reakcióidejét. Ezt már ugye SPSS-ben csinálnánk, csak most kíváncsiak vagyunk, meg gyakoroljuk az átlag, ha függvényt, ezért megnézzük. Azt mondom, hogy átlag, ha a kritérium tartományom az, hogy milyen a hangulat, ha ez a kritérium negatívoknál ugye 0, akkor átlagolja össze a számokat. Ugye nem probléma nekünk az, hogy itt vannak üres területek, mert ezek egyszerűen üres területek lesznek, az átlagszámításba az üres területeket nem fogjuk belevenni. Ezek után ütünk egy Entert, és az átlagos reakcióidő negatív képek esetén 304, ugyanez átlag, ha a tartomány az itt van, a kritérium az, hogy egyes értéket vesz fel, és az átlag tartomány az pedig itt van. Oké, ütök egy Entert, és hát jelen esetben nem jött ki ez a hatás, valamiért negatív képekre egy kicsit gyorsabb a reakcióidő. Ebből természetesen nem tudjuk, hogy ez szignifikáns különbsége, ezt majd SPSS-ben fogjuk elvégezni, csak azt tudtuk megmondani, hogy van, tehát hogy csak az átlagokra most gyorsan ránéztünk. Mit fogunk bevinni az SPSS-be? Átmásoljuk valahova máshova, valószínűleg szükségünk lesz az azonosítóra, szükségünk lesz erre a hangulatértékre, és szükségünk lesz a javított reakcióidőre, és ezeket fogjuk majd betenni SPSS-be. Tehát csinálnánk szűrjük most csak össze a fontos eredményeket, hangulat és eri, és egyszerűen annyit csinálnék, hogy ez legyen egyenlő ezzel, ez legyen egyenlő ezzel, és ez pedig legyen egyenlő ezzel, és ezt az egészet gyorsan lehúznám. És ez az a terület, ami bekerülne az SPSS-be.